látjuk Pókerral, a Vegas Fan Egyesület versenyzőjét. Robert Zsófia, Sömöri Póni Klub, PK egy nagyló kategória következik, szintén stílusverseny. Beolvasnám az első 6 indulót. Potjel Krisztina, Pataki Viktória, Holdanf Renáta, Markovics Zsófia, Cigler Barbara, Palotás Márk, Tolnai Csenge. Tehát stílusverseny következik, 1-től 10-ig adhatók a stíluspontok, ebből jönnek a levonások, tehát akadályverésért 0,5 hibapont, első megállás 1 pont, második megállás 2 pont levonás, a harmadik kizár, tehát 1 másodperc idő túllépésért 1/10 másodperc pont levonás. Kettes pályán Magyaros Tamrát látjuk Rambóval. Tehát Potjel Krisztina, amennyiben kész, kérjük lovagoljon a pályára a Monarchia Póni Klub versenyzője Kócos nevű lován. Pataki Viktória nem indul, tehát Potjel Krisztina után Holdanf Renáta következik. Pályára lovagolt Potjel Krisztina, Monarchia Póni Klub Kócos nevű lován. Lovas indulj! Potjel Krisztina eredménye hibátlan, alapidőn belül, elért pontjai 6,7, szépen mélyen volt a lovasnő sarka, talán a lenézéssel volt gond, picit elő volt a felsőtest, a ló viszont eléggé rapszodikusan érkezett le a lábaira. Pataki Viktória nem indul, Holdanf Renáta lesz a következő induló, Equites Sportegyesület, Ajándék nevű lován felkészül Pataki Viktória. Lovas indulj! De most a hella mennyi lesz? Kettes pályán Dél Zsófia Sahiba. Felkészül Homolyan Urat.
folytatódik. Felkészül. Képéről Cynthia, Mészáros Katinka, Sereg Nikoletta. Otyel Krisztina eredménye 6,6. Egész jó az elhelyezkedésed a lovon. Esik egy kicsivel kevesebb ügetést beleiktatni. Egy kicsit többet vágták a tartani a lovat, hát nincs mese. Vágtából kell ugrani. Következő induló lesz Pataki Viktória, Monarchia Pony Club, Kócos nevű lován, felkészül Holdan Renáta. Van Pataki Viktória?